Sziasztok! Sziasztok! A mostani tesztalanyunk egy Aprilia Touareg 660, amit kivittünk a homokbányába, illetve hát közúton is egy kicsit azért járkáltunk vele, alapvetően amennyit engedett a novemberi időszak, illetve az időjárás. Ha kíváncsiak vagytok rá, hogy mit tapasztaltunk vele kapcsolatban, akkor nézzétek meg a videónkat! Biztosan sokan hallottatok már az Aprilia Touaregről régebbi típusok kapcsán, ugyanis a 80-as, 90-es években a márkának egyfajta válasza volt a Yamaha Tenere típusokra, főként a Párizs-Dakar rally miatt, ugyanis ők is szerettek volna egy kis falatot kicsipni abból a tortából és versenyt nyerni. Ez akkoriban működött is nekik, aztán kihagytak jó pár évet, majd 2013-16 környékén voltak próbálkozások, de nem voltak annyira sikeresek, ugye az 1002-es V-blokkal is adtak ki Touareg nevű motortípust. Majd szintén egy néhány év szünet után megjelent a leglegújabb Touareg, amit itt is láthattok egyébként a videóban, úgyhogy nagyjából ide köthető ennek a motornak a története. Az RS és a Tonu után a Touareg a harmadik olyan modellje az Apriliának, ami a 660-as blokkra épül. Négy ütem, két henger, soros, injektoros, 659 köbcentiméter, 80 lóerő, 70 Nm. Ahogy már Barbie említette, ebben is az RS660-ból származó blokk található, ami nagyon jól van hangolva olyan tekintetben, hogy alacsony fordulatszámon is egyébként tök jó dolgozik, és annak ellenére, hogy sor 2, nincs meg az a dalálós érzés, tehát vagy valamilyen kiegyensúlyozó tengelyt, vagy valamilyen plusz súlyt rakhattak bele, és érzésre sokkal erősebbnek is tűnik. Elő-hátul fűzött küllős kerekek vannak, elő 21-szor, hátul 18-szor, és ráadásul kívülről van fűzve, ugye ez rohadt nagy előny akkor, hogyha küllőtörése van az embernek, mert nem kell leszedni a gumit és belülről fűzögetni, hanem kívülről az út szélén simán egyszerűen megoldható a dolog. Na nézzük a kijelzőt, illetve az elektronikákat. 5,5-szoros TFT kijelző, tempomat, ABS, ugye, ami részlegesen kikapcsolható, menetstabilizátor, ami teljes mértékben kikapcsolható, illetve fokozatosan állítható. A motor karakterisztika szintén állítható, és az a jó benne, hogy ezt a kettőt ezzel a gombbal menet közben gyakorlatilag nyugodtan csak egyszer megnyomod, és szépen átvált a következő módra, és nem csak a motorerőt, hanem például az ABS-t is állítja ebben a pillanatban. A szokásos információkat lefőlapozgatva tudjuk megnézni. Jobbra-balra a napi számlálókat. Egészen átláthatóra sikerült az egész dashboard, van fokozatszám visszajelzésünk is, illetve a jobb alsó sarok tele van piktogramokkal. Ez arra enged következtetni, hogy Bluetooth kommunikációt, illetve telefont lehet csatlakoztatni a motorhoz, de ez csak akkor lehetséges, hogyha megvásároljuk hozzá a gyári kiegészítő modult, ami alkalmassá teszi erre a motort. Ha belépünk a menüjébe, a riding módban meg lehet tekinteni az offroad, urban és explore beállításait, illetve ott csak megtekinteni lehet, illetve az individuálban be is lehet állítani őket, személyre lehet szabni, úgy mint a motorerőt, a motorféket, a traction controlt, az ABS-t. Ha visszalépünk, akkor meg lehet nézni a service intervallumokat és egyéb nyalánkságokat, a dashboardot, a displayt, illetve a motort magát is egészen személyre tudjuk szabni, úgy mint például féklámpa villogtatást, hogyha hirtelen fékezünk, illetve a shift lightot is. Telepezésre parádi. Olyanokat mehettem vele, hogy először azt hittem, hogy nagy bálna, tök nehéz, nem lehet majd vele mit csinálni, és amikor hozzászoktam és elengedtem azt a bennem lévő tüskét, hogy ez egy nehéz motor, onnantól kezdve bármit meg lehet vele csinálni. És konkrétan, ha elhiszed, hogy megcsinálja a motor, akkor az meg fogja csinálni. Annak ellenére egyébként, hogy a kuplungja bovdenes, ez meglepően finom és jó, és nem fárad el rajta úgy az ember keze. Először azért kicsit tartottam tőle, de nagyon jól megoldották az Aprilianál. Futóműve az tényleg nagyon jó. 240-es rugóútja van az első teleszkópnak. Ha jól emlékszem, akkor a hátsónak is, de ez a specifikációban olvasható. Próbálgattunk vele ugratni, volt kevésbé
szép is, amit nyilván nem fog bevágni a videóba, de azt azért össze kellett kaparni, de kidolgozta. Tehát tényleg jó lehet vele dolgozni. Annyi, hogy ha én többet használnám endurózásra, mint közutazásra, akkor biztos, hogy puhábbra hangolnám az egészet, de mivel állítható az eleje teljesen, a hátam meg a rugó előfeszítés, ezért így nyilván be lehet olyanra hangolni, amire az ember jobban használja. Az ABS a hátsó féknél kikapcsolható, ez ugye aki többet endúrozik, vagy ilyen puhább talajra merészkedik, az pontosan tudja, hogy az első féket ilyenkor csak csínyán bánunk vele, és a hátsó fékkel szoktunk többet dolgozni, és ott, hogyha beleszólna az ABS, akkor azért az elég parás. Kipróbáltam, úgyis az borzasztó. Viszont amikor kikapcsolod, ezekkel a gyári gumikkal tök jó fog. Gyakorlatilag nem mondom, hogy úgy lehet vele endúrozni, mint egy kimondott enduro motorral, de nem veszed észre a súlyát. Tehát hiába 200x kiló, nem nagyon veszed észre a súlyát. Elő és ráadásul hátul is Brembo fék dolgozik, ami viszonylag ritka egyébként, ugye hátul a jó ismert Missin szoktam már lassan mindenki belerakni, és tök jól adagolható, és tényleg viszonylag hosszú úton állítható, és lineárisan épül föl. Ez azért nagyon jó, mert amikor telepen vagy lazább talajon közlekedik az ember, akkor nagyon-nagyon finoman lehet rásimítani és adagolni, és akkor nem az arról van szó, hogy rögtön forolgat a motor, hanem tényleg lehet vele játszani úgy, ahogy ezt éppen a helyzet megkívánja. LED elő, hátul, nagyon-nagyon szép ledek, és olyan fénye van, olyan borzasztóan erős fénye van ennek is. Lassan mindenkinek szemüveget kell hordania, mert egyszerűen kipirítja az ember szemét, ha valaki egy ilyennel szembe jön. Mivel én most ismerkedek a terepen való motorozással, nekem különösen nagy élmény. Még egy kicsit ilyen kétesélyes a dolog, mert azért nyilván az aszfaltról átmenni egy offroad pályára, egy homokra, egy kavicsos útszakaszra, azért újdonság. Viszont ezzel a motorral kimondottan élvezett volt tényleg végigmenni ezeken a homokos, buckás utakon, ugyanis nagyon jól kidolgozta a futómű az összes ilyen helyzetet, lehetett szépen libegtetni jobbra-balra. Amit még megjegyeznék, hogy első körben, hogyha legelőször ráült valaki erre a motorra, főként nőként, vagy alacsonyabb testalkattal, kicsit olyan magasnak tűnhet, főleg, hogyha ilyen jellegű motort még nem vezetett. Igazából nekem sem érett teli talppal a lábam, de abszolút kényelmes volt, nem éreztem hiányát annak, hogy az most hátrány lenne bármilyen szempontból is. Itt egyébként megjegyezném, hogy a motorhoz lehet alacsonyabb, illetve kicsit magasabb, magasított ülést is kapni, ilyen plusz-minusz 2 centit lehet vele nyerni vagy csalni. A hátsó ülés most egy kicsit ilyen szívemhez közel álló ennél a motornál, ugyanis már korábban egy ugyanilyen típusú motoron ültem hátul, és egész érdekes élmény volt, ugyanis felfelé mentünk egy kavicsos hegyes hegyvidéki úton, és hát eléggé jár a motor egyébként is, mert ugye olyan a felépítése, de hátul extrémebb ennek az élménye, szóval hogyha valaki szereti ezeket a hullámvasutas, ilyen inogós túrákat, utakat, hát hátsó ülés szempontjából abszolút ajánlom, nyilván sofor függő is, de a motor az adja ezt az élményt. Dani mögött is, amikor kipróbáltuk a bányában, látni fogjátok a videóban, hogy azért eléggé pattogós volt, hát ugye ő is úgy csinált, mint egy pingponglabda, hát nem tud elől a fenekén megülni, ide-oda tolta a kis csípőjét, meg azért adta a ritmust, szóval, hogy csak ezt tudom hozzá fűzni, hogy abszolút pozitív élmény hátul, ugyanúgy elől is, nem kell ettől félni. Na hát akkor maradt ki még valami? Ja igen, egy dolog, a cross csizmába vezettük, kicsit nehézkes volt, állítani kéne rajta, valószínűleg pont be lehet lőni ahhoz is, és ha megnézitek a lábtartót, az kimondottan ilyen cross motorszerű, annyi, hogy van benne egy gumibetét, úgyhogy sima közúti csizmában, cipőben is nyugodtan lehet vezetni, illetve cross csizmában is kiadja. Ár? Igen, az ár az érdekesen alakul, ugyanis van, ahol újonnan meg lehet venni még a 20-21-es árakon, ugye az inflációs egyebek miatt ugye egy pár százezer forintot lehet vele nyerni, de egyébként 4,5 és 4,8 millió között lehet kapni újonnan. Érdemes megnézni a Hahut vagy egyéb ilyen oldalakat, és akkor böngészgetni, hogyha valaki egy 0 kilométeres verziót szeretne magának vásárolni. És? Azt azért hozzátenném, hogy ezen a motoron összesen egy darab nem gyári extra van, az a bukócső. Azon kívül minden tartalmaz. Úgyhogy egészen jó felszerelt, és az a bukócső az szerintem azért kell. De a haspáncél például az gyári, és elég masszív, mint az látható. És kinek ajánljuk ezt a motort? Tulajdonképpen
Igazából mindenkinek. Én nem vagyok annyira olasz motor párti, de ez az Aprilia, ez valahogy nagyon jóra sikerült. Nagyon egyben van, földúton, a futóműben nagyon kiadja, a motorerő bőséggel elegendő, mert igazából egy Tour Enduro-nak nem kell 200 lovasnak lennie. Ráadásul még műúton, illetve hát ugye Serpentinen is úgy tol kifelé úgy izomból a kanyarba. Nagyon jók benne az elektronikák is. Éppen ezért érdemes lenne egyszer majd azért pályán is kipróbálni, nem? Majd sor kerítünk rá. Illetve hölgytársaimnak is abszolút ajánlom, mert nem egy olyan ismerősöm van, aki hasonló vagy ilyen típusú motort vezet, úgyhogy hajrá csajok, nézzétek meg, üljetek rá, nyálazzátok végig, aztán szeressetek bele! Köszönjük szépen, hogy megnéztétek a videónkat, hogyha tetszett a tartalmunk, akkor iratkozzatok fel, ha nem, akkor is, sziasztok! Sziasztok!